Ön szokott horkolni? Vagy ami még ennél is rosszabb, olyannal lakik, aki horkol? Szinte lehetetlen így aludni. Apu mindig olyan hangosan horkol. A horkolás egy komoly probléma, ami miatt romlik az alvás minősége. Ne csodálkozzon, ha néha reggel fáradtan ébred. A rossz alvás fejfájást okozhat, gyengíti az immunrendszert, munka közben koncentrációs zavar és ingerlékenység jelentkezhet. Maga a horkolás pedig komoly egészségügyi kockázatot rejt. Láthatja, a horkolás valóban nagy probléma, de most bemutatjuk önnek a Snore Solution-t. Köszöntöm! Ha ön vagy a partnere szokott horkolni, akkor garantálhatom, hogy megéri velünk tartania. Amit a kezemben tartok, ez a Snore Solution, ami bizonyítottan biztonságosan és hatékonyan szünteti meg a horkolást. Már is láthatja, hogy hogyan működik. Alvás közben a légutakban lévő izmok ellazulnak, a ki- és beáramló levegő pedig mozgásba hozza a felső légutak lágyszöveteit. Ez a vibrálás okozza a hangos horkolást. A Snore Solution használata közben az állkapocs visszaáll a megfelelő pozícióba, a nyelv pedig rásimul a szájpadlásra, így a légutak szabadok maradnak és megszűnik a horkolás. A Snore Solution használata egyszerű, csak helyezze fel a fogsorára lefekvés előtt. 2 méretben kapható, egy a férfiaknak, egy pedig a nőknek, így garantáltan jól illeszkedik az állkapocshoz. Használata kényelmes és észrevétlen, a partnere viszont biztos észreveszi a különbséget, mert ön már nem fog horkolni. Soha nem lehetett ilyen könnyen megoldani a horkolás problémáját, mint most a Snore Solution segítségével. Majdnem szakítottunk a horkolás miatt. Olyan mélyen alszom, hogy nekem fel sem tűnt, hogy horkolok. Őt viszont nagyon zavarta. Egyszerűen elviselhetetlen volt. De szerencsére rátaláltunk a Snore Solutionre. Ezt használom minden éjjel. Ennek én nagyon örülök. Nagyon jól alszom. Végre én is. Probléma megoldva. Ahhoz, hogy bebizonyítsuk önnek, milyen hatásos a Snore Solution, elvégeztünk néhány kísérletet. Ez az ember nem használja a Snore Solution-t, emiatt nagyon hangosan horkol. Gondolja, hogy tudna ilyen zaj mellett aludni? Megkértük őt, hogy próbálja ki a Snore Solution-t. Wow, hallja ezt? Csend van, nincs horkolás. Ugye milyen bámulatos a különbség? Mindez veszélyes műtétek és drága eszközök nélkül. Ha ön is jókat szeretne aludni esténként, akkor itt az idő, hogy megoldja a horkolás problémáját, és megrendelje a Snore Solution-t. Ne engedje, hogy a horkolás tönkretegye az éjszakáit, alvás előtt helyezze fel a fogsorára. A Snore Solution megnyitja a légutakat, ezáltal megszünteti a horkolást. A Snore Solution 2 méretben kapható, egy a férfiaknak és egy a nőknek. A jól megérdemelt pihentető alvás után ön frissen és energiával telve ébredhet. A fogorvosoknál kaphatóak hasonló, akár több 10 000 forintba kerülő eszközök, de ha most felhív minket, ezen a fantasztikus áron lehet az öné a klinikailag tesztelt Snore Solution, aminek köszönhetően újra nyugodtak lesznek az éjszakái. Ha most rendeli meg, akkor féláron adunk önnek még egy Snore Solution-t, amelyet utazásai során is magával vihet. Ha ön vagy a partnere szokott horkolni, akkor nehogy elkapcsoljon. Bemutatjuk önnek a Snore Solution-t, ami bizonyítottan biztonságosan és hatékonyan szünteti meg a horkolást. Kíváncsi, hogy hogyan működik? Alvás alatt az izomzat ellazulása miatt a légutak összeszűkülnek. Be- és kilégzéskor a levegő rezgésbe hozza a garat bizonyos részeit, ez adja azt a kellemetlen, zavaró hangot. A Snore Solution használatával az állkapocs megemelkedik, a nyelve a szájpadláshoz simul. Ennek köszönhetően a légutak kitágulnak, a horkolás pedig megszűnik. Egyszerűen csak helyezze fel a fogsorára lefekvés előtt. A kialakításának és az anyagának köszönhetően minden állkapocshoz tökéletesen alkalmazkodik, így a viselését ön észre sem fogja venni, míg az alvási légzészavar leküzdésében is segít önnek. A Snore Solution használatával ön és partnere, illetve az egész család újra nyugodtan jókat fog aludni. Egész éjjel borzalmasan horkolt. Szörnyű volt, nem tudtam aludni tőle. Emiatt ki kellett költöznem a kanapéra, ott viszont nem tudtam jól aludni. Próbáltunk keresni valamilyen megoldást, ekkor találtunk rá a Snore Solutionre. Most már megengedem neki, hogy ugyanott aludjon, ahol én. És végre jókat alszunk.
Gondoljon most arra az éjszakára, amikor a partnere horkolt. Bármit képes lett volna megtenni, hogy abba hagyja. Most tehet valamit. Rendelje meg már is a Snore Solution-t, hogy végre nyugodtan tudjon aludni, hogy másnap kipihenten és energikusan ébredhessen. Ez az utolsó lehetőség. Telefonáljon most! Ismerősek ezek a hangok? Gondoljon csak bele, hány álmatlan éjszakát okozott önnek a párja horkolása. Az is lehet, hogy nem veszi észre, hogy ébren van, ez azért káros, mert csak akkor tud frissen ébredni, ha alvás közben eljut az úgynevezett REM fázisba, amelyből a legkellemesebb és legkönnyebb felébredni. A rossz alvás fejfájást okozhat, gyengíti az immunrendszert, munka közben koncentrációs zavar és ingerlékenység jelentkezhet. A horkolás egy komoly probléma, ezért van szüksége a Snore Solution segítségére, amelynek használata egyszerű és biztonságos, hatásosan szünteti meg a horkolást, hogy az alvás pihentető legyen. Alvás közben a légutakban lévő izmok ellazulnak, a ki- és beáramló levegő pedig mozgásba hozza a felső légutak lágy szöveteit, ez a vibrálás okozza a hangos horkolást. A Snore Solution használata közben az állkapocs visszaáll a megfelelő pozícióba, a nyelv pedig rásimul a szájpadlásra, így a légutak szabadok maradnak és megszűnik a horkolás. Csak helyezze fel a fogsorára lefekvés előtt. 2 méretben kapható, egy a férfiaknak, egy pedig a nőknek. Használata kényelmes és észrevétlen. Végre apu már nem horkol, ennek én nagyon örülök. Ébredjen frissen és kipihenten, hogy készen álljon egy újabb, fantasztikus napra. A Snore Solution megváltoztatta az életemet. Most már sokkal jobbakat alszom, és jobban érzem magam napközben. Hasonló eszközöket vásárolhat a fogorvosoknál is, azonban ezek több 10 000 forintba kerülhetnek. Válassza inkább a kedvező áru Snore Solution-t, amely az utolsó fillérig megéri az árát. Ha most megrendeli a Snore Solution-t, duplán jól jár. Egyrészt ezen a bombáron lehet az öné a fantasztikus Snore Solution, másrészt ha most telefonál, féláron vásárolhat még egy Snore Solution-t, amelyet magával vihet utazásai során. Rendelje meg most, hogy alvás közben nyugodtan pihenhessen és feltöltődhessen. Telefonáljon, hogy az öné lehessen a képernyőn látható áron a Snore Solution és 50% kedvezménnyel a második Snore Solution, amelyet magával vihet utazásai során. Ez egy exkluzív televíziós ajánlat, melyet egyik üzletben sem talál meg. Minél hamarabb rendel, annál hamarabb szabadulhat meg a horkolási problémáitól a Snore Solution segítségével. Ne gondolkozzon tovább, rendeljen most!